Az önkormányzat folytatja az elmúlt években megkezdett világítás korszerűsítési programját, amelynek a lényege, hogy minél több közvilágítást biztosító lámpatesten cseréljük le a fényforrásokat LED-es, energiatakarékos égőkre, és az elmúlt időszakban már több példa volt arra is, hogy megújuló energiaforrással működő lámpatesteket helyeztünk el egyes területeken a városban. Most legutóbb éppen itt a Gesztenyefasorban, illetve a Rozgonyi utcában helyeztünk el ilyen lámpatesteket. Ezeknek a lényege, hogy napenergiával, napelemmel működnek, és a bennük lévő akkumulátor biztosítja a világítást. Most a Rozgonyi utca szomszédságában elhelyezett világítótestről érdemes azt tudni, hogy nagyjából egészéből 4000 éjszakányi világításra biztosít lehetőséget a benne lévő akkumulátor, tehát körülbelül 10 év múlva kell majd cserélni ezt az egységet, és körülbelül 300 órányi napfénymentes időszakra is tud ez villanyfényt biztosítani az adott utcában. Összességében mostanra a közvilágítás korszerűsítési programunk odáig jutott, hogy ma már a közvilágítási lámpatesteknek a 66%-a, tehát körülbelül a kétharmada LED-es fényforrással működik a városban, és ezt a folyamatot kívánjuk a továbbiakban is folytatni, bővíteni az ilyen fényforrással ellátott közvilágítási lámpatesteknek a számát, annak érdekében, hogy csökkentsük településünk energiafelhasználását, és minél nagyobb megtakarítást tudjunk elérni ezen a téren.